legalább annak a környezetnek legyen plusz olyan lehetősége, amit esetleg egy jótékonysági rendezvénysorozattal tudunk támogatni. Balogh Csaba igazgató az egybegyűlteknek arról beszélt a háromnapos rendezvény megnyitóján, hogy mi a célja az adventi estéig programsorozatnak. A Keszthelyi Premontrei Szakgimnázium és Szakközépiskola hagyományos rendezvénye a korábbi években is sikerrel zárult. A harmadik ünnepváró jótékonysági napok is a segítésről, az önzetlenségről szólnak az iskola falai között. A gyűjtést azt több területre is próbáljuk meg elosztani, attól függ, hogy a jótékonysági rendezvényünkön mennyi lesz a bevétel. Egyik a keszthelyi gyermekosztálynak továbbra is segítjük, most például egy fenyőfát ajándékoztunk a osztálynak, továbbá a keszthelyi kórháznak egyéb ápolási lehetőségeknek, az ápolási vérnyomásmérőket próbálunk venni. Az intézmény diákjainak adventi műsora is a szeretetről, gondoskodásról és odaadásról szólt a rendezvény nyitónapján. Szülők, barátok, pedagógusok és az iskola tanulói szinte egyként gondolták azt, hogy adni jó. Egész éven át, de a szeretet ünnepe előtt felerősödik az érzés, amit a cél még erősebbé tesz. A kedvesség, egy őszinte mosoly és a segítő szándék mind azt igazolja, hogy jótékonykodni mindenkinek jó. Jó az adományozónak és annak, akire gondolnak. Nagyon át tudom érezni, hogy milyen rossz kórházba lenni, főleg ilyenkor ünnepekkor. Kicsi ajándékokat lehet venni, kicsi süteményeket, és igazából remélem más is fog, nem csak mi, mert mi nagyon sokat készültünk. Naponta 16 órától adventi zenés műsor várja az adakozó látogatókat a Premontrei Szakgimnázium tornatermében. A bejáratnál, a folyosókon házi sütemények, tanulók kézügyességét dicsérő kis figurák és könyvvásár bevételével támogatják a kórházat. Az iskolában bíznak abban, hogy sokan egyetértenek céljaikkal, és az adományból jut a keszthelyi mentőállomásra is.